Munkában a szőlőkombány Győr-Szemere határában. A napokban elkezdődött a szüret a pannonhalmi borvidéken. Az időpont korai, de ez a szakembereknek nem okoz meglepetést, hiszen évről évre egyre korábbra tolódnak a munkálatok. Talán a borvidéken legkorábban pécsingerék kezdték az írsai olivér szedését. Az ügyvezető elmondta, augusztus 10-én nyitották meg az idei szüreti időszakot. Én azt gondolom, hogy nagy meglepetés nincs. Erre azért alapvetően az évjáratok tendenciájából már következtethettünk. Sajnos minden évre egyre korábbra tolódik, vagy kezdődik el a szüreti időpont. Ugye a tavalyi év ugye az egy viszonylag hűvösebb tavasszal indult, ezért alapvetően a vegetáció is kitolódott. És tavaly ugye ez a 20-25 környékén álltunk neki szüreteni, 25-én így van. Viszont az idejében már készültünk arra, hogy ez jóval korábbi lesz. És ugye ezt a szüreti évet mi gyakorlatilag ugye a múlt héten nyitottuk meg 10-ével. Ez a borvidéken talán a legkorábbi kezdés volt, de erre mindenképpen szükség volt ahhoz, hogy azt a minőséget, amit mi keresünk, azt meg is találjuk. A leszedett szőlőt üríti a szőlőkombány. A speciális szerkezet a lába közé veszi a sorokat, majd verőlecekkel a megfelelő rezonanciával leveri a szemeket, de csak az egészséges fürtöket. A modern technológia arra is alkalmas, hogy a gépen belül többszintű válogatást végezzen, így csak a bogyók kerülnek a végső tartályba. Ennélkül én azt gondolom, hogy nem is igazán lehet most már rentábilisan termelni. Hozzáteszem azt is, hogy egy ekkora területen, vagy egy ekkora szüreti kapacitást egy adott napra mondjuk kiállítani a szőlőbe, szinte majd, hogy nem lehetetlen. Hiszen ez a gép, ez nagyságrendileg az a kapacitás, amivel tud dolgozni, ez egy nap nagyjából egy olyan 500 embert kell idehoznunk, hogy őt utolérjük. Nyilván ez nem cél, meg nyilván nem is találnánk ennyi jókezű embert ez a munkához. Nagyban megkönnyíti, mint fizikailag, meg munkaszervezésileg az egész betakarítás irányítását és az operatív összeállítását. Ahogy arról már korábban beszámoltunk, a nagyfokú szárazság ezt az ágazatot sem kímélte. Pécsinger János szerint ez elsősorban a mennyiséget befolyásolja, minőségben akár jobb, intenzívebb ízeket is hordozhat az idei termés. Az összes bogyó, az összes fürt megvan, aminek meg kell lennie. Sok esetben éppen az édesapámmal beszélgettünk arról, hogy nagyon ezekre a tőkékre még szőlőt nem is nagyon lehetne még tenni. Tehát nagyon jó volt a kötődés. Viszont ugyanakkor a súlyban ez már nem jelenik meg. Nyilván nem tudott annyi vizet felvenni a növény, ezért sokkal-sokkal kisebb termésre lehet számítani. Nagyjából mi ezt előzetes becsésünk szerint olyan 20% veszteségre tettük. Én azt gondolom, hogy ez nagyjából úgy reális is. Pécsingeréknél a gépesített szüret lehetővé teszi, hogy a leszedést követően 20 percen belül feldolgozzák a szőlőt, ezzel pedig sok időt nyernek, hiszen az oxigén a gyümölcs legnagyobb ellensége, vagyis minél többet áll, annál többet veszít a minőségéből. Jelenleg 17-es cukorfokkal megy a szüret, amivel elégedettek a borászok.